mozdulj és ne szólj, mert megöllek. Bevette. Már biztos. De nem beszélhetek. Lobó vagyok. Magányos vadász. Egyedül járok. Lobó vagyok. Nem, most nem mehetsz el. Hogy nem mehetek el? Húzok innen, mert gáz van. Nem léphetsz le, mert te lobó vagy. Nem vagyok lobó. Tiszta hülyeség. Ez egy maxi rabló. Barom nagy állat. Fegyvert kell keresni. Valami fegyvert. Húsgombócot? Nem. Ezt. Jól kupán csapod vele, aztán rágódhat. Na, te csak le szépen. Keres tovább, malacköröm, savanyú tojás, okosan, savanyú tojás, nem malacköröm, nem. Találj már valamit, megmenthetnéd a csajt. Miért menteném meg? Nyugi, azért sikerülni fog.